hát valójában ilyen helyeket tudunk tekerni, amikor eljövünk ide. Hát ha ez valaki nagyon Tatárra lejön. Igen. De akkor van 2 tó is itt Tatár. Igen, Tatárban 2 tó is, mind a 2 körbekerekezhető. Nagyon szép környezetbe lehet tekerni itt akár a kezdő túrákon is. És milyen egyéb ilyen bicikliző túraútvonalaitok vannak? Hát gyakorlatilag 2-3 típusú túraútvonalat szoktunk megkülönböztetni. Egyik az, amikor abszolút laza kezdőkkel tekerünk, akár a bicikliúton, kerékpárúton, Oroszlányi Majkig, végig a általégi kerékpárúton, egész a Dunapartig lehet tekerni, Neszméig. Ha jól tudom, ez az egyik legszebb túraútvonal. Igen. Ha jól emlékszem, 2 évvel ezelőtt nyerte a legszebb magyarországi bicikliút helyszínt. És gyakorlatilag a másik túraútvonal az, amikor az erdőbe megyünk ki a Gerecsébe, azt kb. 3 kilométer, és ott vannak ilyen könnyedebb túraútvonalaink, ahova a kezdőket, első mountainbike-ozókat, családosokat szoktunk elvinni, vagy akár a céges csapatépítőket azt szervezzük, ahol igazából nagyon vegyes a társaság, de mégis ki akarják próbálni, milyen az erdei bringázás. És akkor vannak a haladótúrák, a haladótúrákat pedig a Gerecse nehezebb terepeire visszük, gyakorlatilag 40-50 kilométereket megyünk velük, és a legjobb ösvényeken, a legjobb kis downhilles helyekre visszük őket, ahol igazából bele tudnak kóstolni az e-montizásnak a rejtelmeibe. Kicsit old fel bennem ezt a kérdést. Amikor én gyerek voltam, akkor éjjel-nappal bicikliztünk, és az nagyon jó volt, mert megmozgatott, estére lefárasztott bennünket, és jöttek ezek az e-bike-ok, amik azért van rásegítő, könnyebb vele haladni. Hogy van ez, hogy ez most ugyanúgy sport maradt, vagy azért már ez egy sokkal kényelmesebb, lazább, könnyedebb dolog? Én azt gondolom, hogy a nagy előnye az e-bike-nek az, hogy gyakorlatilag mindenki, a különböző képességű emberek is együtt tudnak tekerni. Tehát a legkisebb, a legidősebb, a legfáradékonyabb is együtt tud tekerni, de azért ezt nagyon sportosan is lehet művelni. De mindenki tudja ezzel csinálni. És nagyon fárasztóan is lehet ezt csinálni, vagy akár lehet könnyedebben is csinálni. Hogy készüljünk fel egy ilyen túrára? Mondjuk egy standard túrát nézzünk egy olyan 10-20 kilométerre. Nem tudom, az kevés, akkor soknak számít, kevés. Jó, az nem kell e-bike. akkor mondjuk egy ilyen 30-50 közötti, az már tűrhető. Ez gyakorlatilag ez a standard. A 30 és 50 km közötti túrák a standard túráink, igen. Hogy készültök föl? Igen, mi az öltözékben, fittségben, mire érdemes odafigyelni? Igen, hát hogyha az erdei túrát válasszuk, akkor érdemes hosszújú póló, szűnadrágba jönni, mert tudni kell, hogy az erdőben minden bokor tüskés. Tehát gyakorlatilag, amikor ösvényeken megyünk, akkor azért tüskés tud lenni. Mondjuk kezdőtúrákon azért nem ezeket a útvonalakat válasszuk, ott azért szélesebb utakon megyünk, dűlőutakon megyünk, ahol az erdészek járnak, a vadászok járnak, ott egy könnyedebb, de azért egy viszonylag zártabb ruhát érdemes venni. Ha nagyon meleg van, akkor lehet akár rövidújúba. Beszélgessünk egy kicsit a biciklis életérzésről. Mit tud nyújtani a kerékpározás nekünk? Hát igen, tehát ez egy nagyon fontos spektrum ennek a e-bike-ozásnak. Tehát gyakorlatilag végig kimegyünk az erdőbe, friss levegőn vagyunk, télen-nyáron kint vagyunk az erdőbe. Akartam is kérdezni, mennyire szezonális? Igen, az e-bike szerencsére olyan sport, amit gyakorlatilag télen is lehet művelni, mi hóba is túrázunk, ezekkel a kerékpárokkal lehet hóban is túrázni, mivel hogy a hajtást egyenletesen adja le, ezért ha ügyes vagy, akkor a kerék nem pörög ki, tehát föl tudsz menni akár a 20-os emelkedőkön is 10-15 centis hóvastagságig. Igen. Akkor folytassuk egy kicsit az életérzést. Igen, tehát az, hogy kint vagy az erdőben, a természetben, ugye erre már nagyon sokan beszéltek arról, hogy milyen hatással van az emberre egy ilyen környezet, friss levegőn vagy, gyakorlatilag a adrenalin kapsz, tehát nagyobb sebesség, nagyobb adrenalin, ugye ez mindenkire vonatkozik, ez abszolút ugye, általános szabály. Gyakorlatilag együtt vagy csapatba, akár a családoddal, akár a barátaiddal, akár a kollégáiddal, és gyakorlatilag együtt élvezitek együtt élvezitek ezt az e-bike-ozás élményét, a természettel összekapcsolva. Akkor éljük át mi is egy kicsit, és taníts meg néhány trükköt. Oké, gyere! Hát akkor lássuk, hogy milyen trükköket is fogok elsajátítani. Megígérted nekem, hogy tanítasz pár trükköt.
Miket fogom megtanulni? Igen, hát megtanítlak lépcsőn föltekerni, lépcsőn letekerni, meg kicsit ugratni, meg faralni is. És mire kell odafigyelnem? Gondolom ilyenkor nem fixen ülök, hanem azért megvan a súlypont áthelyezésnek a lényege. Így van, tehát el fogom neked mondani, hogyan kell a nyereget beállítani, hova kell a testsúlyt helyezni, kell-e pedálozni, nem kell pedálozni, mennyire kell, hova rakd a váltót, hova rakd a rásegítést, mindenre föl leszel készítve. Hogy menjek fel a lépcsőn, mire figyeljek oda? Igen, azért nem szoktam ezt mondani, mert amikor ezt mondom, akkor mindenki beleköt az összes ilyen mountain bike-os, hogyan kell ezt csinálni. Ja, értem, tehát akkor nem fogod elmondani. Mindenki máshogy teker. Van egy pár alapszabály, igen, van egy pár alapszabály, az érdemes betartani. Ugye mindenkinek van saját technikája. Én elmondom azt, amit én szoktam használni, és ez általában be szokott válni. Na és mi az? Hát általában, amikor fölfele megyünk, akkor a testsúlyomat középre helyezem, és engedem, hogy a hátsó keréken se legyen a súlyod. Ahhoz, hogy amikor lépcsőzél a hátsó keréken, akkor picit meg tudjon billenni a kerékpár, könnyebben föl tudjon menni, és végig tekernem kell. Tehát nem ledlettel megyek, ledlet is kell, de végig tekerem a pedált, és úgy megyek szép lépcsőfokra megyek föl. És körülbelül középen van a testsúlyom, és billegtetem a testsúlyomat. És hát nem mintha ez elmenne a kerékpározó érdeméből, de azért van egy kis rásegítés, hogy azért könnyítsen, igaz, a felmenetben. Igen, és pont ez az egész e-bike-ban a poén, hogy olyan képességű ember is, aki gyakorlatilag nincs nap mint nap erre fölkészítve, egy kis oktatással, egy pár szabállyal gyakorlatilag meg tudja ezeket csinálni, ha van egy kis bátorsága neki. És lefelé mire kell odafigyelni? Lefele pedig mindenképpen lesz tudunk engedni a nyerget, erre szól a dropper, azt lehet látni, leengedjük a nyerget, és amikor lefele megyünk, akkor mindig a testsúlyunkat hátra helyezzük a nyereg mögé. És gyakorlatilag fékezgetünk, és ki mennyire fékez, ki mennyire bátor, annyira fékez. Gyerekkoromban rengeteget bicikliztem, de ez a jó szokásom felnőtt koromra igencsak megkopott. És amikor Robival és a fiaival megkerültük a tavat, majd trükkökre is megtanítottak, már értettem, miért is mondják bizonyos dolgokra, hogy nem lehet ezt elfelejteni, olyan, mint a biciklizés. A Fényes legnagyobb forrástava az a Grófi forrás, amely az Eszterházyak itteni fürdőzésének emlékét őrzi. A tatai kastély ura és a grófnő rendszeresen jártak ki a Fényes forráshoz, hogy meleg nyári napokon megmártózzanak a hűs 20-22 fokos vízben. Nagy becsben tartották ezeket a forrásokat, amelynek az egész gazdaság is köszönheti valójában a létét. A feltörő forrásokat a gyönyörűen felújított Eszterházi kastély kertjében is szépen kiépítették, de itt a Fényesen is igyekeztek rendezett állapotba hozni. Az úgynevezett Eszterházi jacuzzit 1930 körül építették, és a fürdő melletti fényes tanösvényről lehet megtekinteni. Ezek a természetesen pezsgő források igazi kikapcsolódást és élményt nyújtottak a család és vendégeik számára. Főként nyáron, illetve így a kora őszi időszakban mi jellemzi a tatai turizmust? A Tata az élővizek városa, úgyhogy nagyon sokan keresik fel a vizek miatt a városunkat. Ugye a tópartot nem kell bemutatni, az öreg tópartja nagyon népszerű a turisták körében, de a tataiak és azért az ide látogatók megismerik a Fényes fürdőt is. Ez a tó, a Grófi tó, ugyanis már az eszterházi grófok is felfedezték a fürdőzés jótékony hatásait, és kis kedvükre jártak fürdeni ide a Fényes forrásvidékre. A mögöttem látható tó, ez egy természetes karsztforrástó, kiváló vízminőséggel rendelkezik, naponta közel 15 000 köbméter víz tör a felszínre, állandó 20-22 fokos hőmérsékletű. Akkor ez igazán frissítő. Ez igazán frissítő, a nagy kánikula idején is nagyon sokan használták.
Viszont akármilyen vonzó, hogy lehűtsük magunkat ebben a hűvös karstvízben, vannak, akik mégis inkább az élményfürdőket vagy magasabb hőmérsékletű medencéket választják. Ahogy hallhattuk, a strand pedig egy gyönyörű természetvédelmi terület közvetlen szomszédságában terül el, így vétek lett volna kihagyni, hogy megcsodáljuk a fényes tanösvényt. Tata, a vizek városa, a századfordulón óriási mennyiségű forrásvíz tört a felszínre, ami aztán az 1970-es években a bányászati tevékenység során elapadt, teljesen kiszáradt, és aztán, ahogy abba hagyták a bányászatot a szomszédos településen, a 2000-es évek elején újra megszólaltak a források, mindenki csodálkozott ezen, viszont nagyon örült ennek a város, az itt élők, és ahogy látszik, teljesen visszavette a víz az uralmat itt a forrásvidéken, és hát ezt kihasználva tulajdonképpen meg tudtuk építeni ezt a tanösvényt, és megmutatjuk azt, hogy mennyire fontos az élővíz, hogy mennyire fontos a természetünk védelme, a vizek védelme. A legapróbb élőlényektől kezdve, tehát a halak, a kétéltűek, hüllők, madarak, emlősök mindenféle formájában megjelenik itt. Tulajdonképpen amikre büszkék lehetünk, az a páratlan vízi madárvilág, jégmadarak halásznak itt a forrástavakban, nagy vízigázló madarak, a kócsagok, a szürkegém, a ritka költöző madár, vörösgém is visszatérő vendége a tanösvénynek, a bakcsó, ami szintén egy költöző madár, de minden évben visszatér ide, hiszen itt bár látogatókat engedünk a tanösvényre, mégis igazán otthon érzik magukat. Az emlős állatok közül pedig nagy kedvence a területnek a nutria, gyakran mutatja meg magát, és ugyanakkor van egy nagyon kis félénk emlősünk is, ez a vidra, de fotósok már lencse végre kapták, ahogy éppen lubickol a vízben, vagy éppen élelmet gyűjt. Mit tudhatunk egyébként erről a vízről? Ez iható, mennyire tiszta, illetve mondjuk halak vannak benne? Ez egy természetes karstforrásvíz, langyos, enyhén szénsavas karstvíz, iható, van is egy kút, ahonnan viszik is a vizet, teljesen természetes élővilága van, halak élnek benne, a területen van is egy horgásztó, egy sporthorgásztó, nyilván elvinni nem lehet az élő halat. Milyen fák vesznek bennünket körül? Gyönyörűek egyébként, egy kicsit külföldérzésem van, ha csak így a vízre pillantok, vagy a fákra. Mi jellemzi ezeket a növényzetet, mi jellemzi? Ugye a víz közelében a sások, a nátfélék nagyon otthon érzik magukat, a tavirózsa, a tündérrózsa, a vízitők, ezek mind előfordulnak itt a tanösvény területén, hiszen természetes közegük, ugyanakkor a fák is, a fűzfa, az, ami leginkább jellemző, ugyanakkor az égerfák még azok a fafajták, amik itt előfordulnak. Van is egy része a tanösvénynek, amit mi nagy égeresnek nevezünk, majd láthatjuk is, ahogy az égerfák
egy nagyon különleges látványt biztosítanak számunkra, ugyanis az égerfák gyökere az félig meddig kilóg a vízből, és a tövénél hatalmas ilyen sás növényzet él, teljesen mesebeli tájjá varázsolja a forrásvidéket, és ugyanakkor a nagyon magas vízállást nem kedveli az égerfa, ezért egy idő után hát elpusztul a fa, de ezzel is biztosít egy olyan ökoszisztémát itt a tanösvényen, itt a láperdőben, hogy azok a kiálló fák, azok például a jégmadaraknak, a különböző vízimadaraknak nyújt vadászó területet, megpihenési helyet, illetve a víz felszínére dőlt fatörzsek pedig a teknősbékáknak biztosít napozó felületet. Nagyon sok mocsári teknős él a tanösvényen, ez egyébként az embléma állatunk is, és ez egy őshonos fajta, és nagyon örülünk, hogy itt nagyon otthon érzik magukat, ugyanis télen-nyáron 20-22 fokos víz áll rendelkezésükre, nem fáznak, nem telelnek el, így tényleg a tavasz első napsugarai már kicsalogatják őket, úgyhogy már márciustól akár láthatóak is. Kedves nézőink, mai adásunk végéhez értünk. Reméljük tetszett önöknek, én igencsak elfáradtam a sok adrenalindús programban és tevékenységben, de se baj, lehet, hogy csobbanok egyet a kellemes 20-22 fokos vízben. Tartsanak legközelebb is velünk, szép estét kívánok, a viszontlátásra! A műsor támogatója a Széchenyi Pihenőkártya.